Az óvodában fogtok menni futballozni. Fogod nekirúgni akkor? Ketten fogtok játszani? Akkor kivel fogod? Babával. Baba? Kisbaba? Linda Éva? Hova fogod? Mi? Vityuskával? Vityuskával fogod? Nem. Akkor kivel? Éjszakával. Hogy tesz neked a kalapban? És mit veszel? Mondjad már, fiam. Ó, mamácska. Mondjad már, és viszek reggel Tesco. Nem, mamáka. Hát de nagyon hangosan. Ki? Mondjad már. Mondjad már, és viszlek a Tesco-ba. Akkor nem viszlek a Tesco-ba reggel. Mondjad, hogy a mama. Mondjad. Mamáka. Na ülj le oda, beszélgess már. Paput reggel vissza Lidlbe, a Tesco-ba. A Lidlbe mit veszel? Mi? Mi vettük a málét neked? És a Tesco-ba mit veszel? Van ima árulka, nézd. Ott van